Halló? Valamikor már jött. Hé, stop. Most, hogyha már is születünk, akkor bemutatunk mindenkit. A Zöld, alias Ogre. Nagy Balázs, ami egyik RC mesterünk, és persze a Guitar Master. És persze szerint személyem, a másik RC Master és Guitar Master, a Robert, alias Bobert. Na béke! Képig rajlatok három, meg kell keresni, sa-da-da-da-da-da. Na már nagyon besokolok, már nagyon gyorsan akarok elmenni. Ott a helikopter, ó, helikopter, júj, helikopter, sararara, ott a helikopter, júj, hova lett a helikopter, sararara, olyan, mint egy UFO, de csak egy ártatlan RC. Helikopter, kupter, bakterházi kupter, kicsike kupter, ó kupter, de mégis nem szép, hát ez a kupter. Ó, kupter, gyere nekem, te büdös kupter. Ó, de szép ez a kupter, gyere elém, lőj le, te büdös kupter. Kupter. Gyere, most jön a sprint. Gyere, ez itt a helikopter. Én vagyok a kicsi repter. Ez itt a helikopter. Én vagyok a kicsi repter. Ott repül a kicsi repter. Neki megy, szétrohan a beleje. Szétrohan a kicsi beleje. Én éneknek, mint Robert, a kicsike Bobert. Ott repül a Nagy Balázs helikoptere. Sa-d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 a. Én vagyok itt az Isten, sa-la-la-la-la. És még ne. És Balázs az első master. Folytatás. Helikopter. 25 the light. Ott repül a helikopter, kicsike kopter, a társa volt, elfölt meg, együtt zenéltek a vidéken, üles lök ki a kezemből, idióta állok, ó, hát ez majdnem megfogott. De tökéletes lesz, ez nagyon szép volt, és hadd szemezzek szélet, kicsit kópter, de most volt, hogy így beszélek, de ez teljesen írott, én a helikopter. Hát láttátok volna, hogy a hős az mit tesz, megmentette a kicsi kopter, helikopter, nem más, mint Harry Potter. Ő volt itt az egyetlen, ki merte mondani a neve, hogy Anthony. De én miért mondom ki, mert ő az, ki nem Mortimer, hanem egy rohadt zöldos bor. És ott repül, a kicsike kopter. A kicsike
kopter, és a kicsi kopter meg semmisült, és folytatta életét. Tegyed tönkre, te jó tárla, eljön a state of me. Ez szép pillanatok.